Jó. Köcsög bangolok. Na. Állandóan a termelést izélem, és annyira nagy lesz nem sokára, hogy már nem bízom nézni van. Nincs egy kis fád? 2000-en van, küldjek neked egy olyan 1000? Az jó lenne. Hát ha 1000-et nem is, de 900-at. Oké, annyi bőven elég. Tessék. Köszönöm. És még így is van 2000. Ajajaj. Nem baj, most már úgyis nem sokára kézélem. Azt hiszem a városhatárt is már tudom növelni nem sokára. Na! Így. Már látom én is a... Jó nagy fejlődés. Nem? Hát ja, ilyen puskások és hirtelen csomó újdonság. Vicces amúgy szerintem. Oh-oh. Só. Valamit kilőttek, nem tudom. Lehet, hogy ez nem volt. Lehet, nem volt. Ez köcsög. Az odaszint. Isten mennyi izét. Olajlelőhely. Egymás mellett kettő. Ugye? Rengeteg van. Viszont falnál később. Városomnál pont nincs. Ez az. Ez a beszélve. És akkor tankok meg minden. Nincsen olajam. Nincs olajad? Mindjárt lesz. Csinálok olajfeldolgozót. Finomító? Tényleg, azt majd én is csinálok. Miért nem tudok ezért csinálni? Tudok. Értem meg alap. Tudom már mit felejtettem el. Uroszkucsova városomnak megépíteni a szabadságszobrot. Itt lehet a termelésben. Mit látok szemben?
Ezek a hangok. Mikor lépkednek az emberek. Ja. Eléggé vicces szerintem. Aj, de jó, tudom a kedvenceimet csinálni. Hoppá. Egy. Tum. Mérnöki cuccosok. Ez kell lélelem. Ehhez is kell, úgyhogy most nem csinálok. Na. Ezt a tarnát itt el fogom foglalni. Megyek is nem sokára. Tudsz segíteni? A Hát, tanát el kell foglalni. majd, ja, igen, majd tudok. Lehet. Tudnál nekünk segíteni? Ezt tudod miben volt? Nem. Strongholdba. Ja, Azért oroszlán szívű Richard mondta mindig, tudnál nekünk segíteni? ja, tényleg. Oh! Mennyire sok ember van itt! Igen, kell a segítség. Úristen, lehet, hogy... Nem én támadok, hanem ő támad engem, ja. Segítség kéne majd! Jó, küldök. Nem most, csak nem sokára, mert már nem sokára elfognak az embereim. És akkor problém lesz. Küldök egy légvédelmi autót is. Hát az is kell. Mi is morzsolódok ellenséges területen. Úristen, én sem mondjuk, mert megépítettem most a szabadságszobrot. Elméletileg építettem 3 várost a semmiére egyelőre. Aj, de ezek miért itt mennek át? Kaptam problém. Ellenséges területen megyek keresztül. De meg sok értelme van. Ennyit küldtem. Most ez komoly. Még tankot sincs. Majd küldök, ha tudok még. Hátba támadom a tanát, jó? Megyek én is. Meg te a kandallár támad. Kandahár, nem mi az Isten. Jó? Hát majd, ja, egyelőre én nem támadok. Ja, Majd neked se. Most megsérül. Ez, hogy nem támadsz, ilyen nincs. Ez itt az olajváros, ez a helyi helyi merénylet. De vicces vagyok. De utálod, ugye? Most nagyon utálod. Jaj, szétkapcsolódottak. Spárra írja, bázd. Neked most megy a játék? Hát... nem. Nem. Megállt. Na most. Már jó. Egyszer nem értem, ez most miért van sokszor? Elnézést emberek. Mi ez a te? Ja nem. Micsoda? Azt hittem a te városodra, hogy ez enyém. Fordítva. Most mi?
Annyira jó az az zene. Amúgy lehet, hogy késik most a hangom, és lehet, hogy egymás. Hogy én beszélek, és azután válaszolsz, ami után. Vagy nem tudom, vagy én az előtt válaszolok, ami előtt kérdezem. Ez kinek a kereskedő autó? Ez a tied? Mi? Na, itt egy autó. De és ez hova megy? Ezt kérlek szépen minden mondom. Anyám nem látom. Hát nem tudom, egy városokban. Azt mondja, hogy... De még utat se csinál. Itt van. Fáj a seggembe megy. És ez utat se épít magának, csak úgy megy? Hát izé az nem, hogyha csak akkor építenek, akkor karaván kell. Azt hiszem. Tum-tum. Annyira vicces ez a hang. Na jó van, most már bekeményedik, és csinálok légibázist. Tudod, hogy milyen ritkán szoktam, szóval. Ja. Ezt is idehozom. Végvédelmi kis üszek. Végvédelmiből 2. De... Oké. Oké. Tum-tum. Eiffel torony. Az az enyém! Már mindegy, elkezdtem építeni. Te Ó, építs de... meg a Taj Mahalt, amit megszoktál, tudod. Ja. De ne a Versailles-t, mert azt hiszem nem ad semmit. Mondja, megnézem. Hát, azt nem. De, az mondjuk nem olyan rossz, ja. Igen, apa. Kenyér. Kenyér. Egy pillanat. Oké. Itt eléggé nagy gond. Hoppá! Meg itt elkezdtem követni az ellenséget véletlenségül. Folyólagosan. Nem baj. Szétúztam őket. Most nem nagyon akarok még harcba szállni ellenük. Oh! Megtámadtak! Köcsögök! Gyertek! Csak legyőzni. Oh! Jaj, ne! Elzóankat nem szeretjük. Nem szeressük, nem szeretjük. Mindenki azt a... Persze, Áron az ilyenkor megy el, szóval ez már annyira megszokott. Jó van. Isten. Azt a mindenség. Ja, hogy ezért? Aha, értem. Isten, ilyet nem figyelek. Úristen, hogy lehetek ilyen. És az évet meg miért nem küldöm rá? Úristen, mekkora serege van, na jó van már. Mi van? Most szivatsz? Persze, Áronnak ilyen kell. Hiszen annyira logikus, csak már nem akartam. Visszavonultam. Nekem kéne visszavonulnom. Mekkora seregem volt.
itt vagyok. Nem hiszem el, abban a pillanatban, amikor elmentél, akkor a hadsereggel megtámadtak engem, hogy egyszer nem tudod elhívni. És pont abban a pillanatban, Árpi, elmegyek, és abban a pillanatban megtámadtak. És egyszer kétszer akkor a sereggel, mint amikor a neked nem. Az gáz. Hát az. Na jó, szerintem pont akkorában, amennyi neked van, de ott álltál egy helyben, és nem mozdultál meg átra. És úristen, is megtámadjuk engem. Mit tudok csinálni? Hát ezt Áron, gyere gyorsan, segíts nekem, légy szíves, mert meg fogok halni. Mármint úgy értem, nem fogok meghalni, csak el fogjuk veszíteni. Elég rendesen. Mert én nem tudok rendesen azért. Hát ez... kész. Készen. Jöjjetek a bazukások, lőjétek a bazukásokat. Egyszerűen. Ó, azt a mekkora. Itt is lőnek, mindenhonnan lőnek. Egyszerűen miért pont ide jönnek? Mindenki nukleáris fegyvereket gyárt. Nem hiszem el. Ó, bombázók a városod fölött. Hát ez... Vészítás. Mindenhonnan lőtt. Áron támadni nekem az erőséget. Hát ez erről beszélünk. Abban a pillanatban elmész, tudják. Egyszerűen annyira tudják, és ez már nem egyszer fordul elő. Annyira megérzi a gép, hogy mikor mész el és mikor nem. Furcsa, de így van. De fog érteni. Akkor a izét. Oh. És az a baj, tudod, hogy mindig neked van hatalmas nagysereged, és én meg nem tudok mit tenni. Köcsög lesz, hogy fejlesztek mindent. Állandóan csak támadnak. Mi jó, hogy mi támadunk. Áron, itt vagy? Ja. Odaadjam neked az összes város. Mi? Odaadjam neked az összes város. Lényegtelen. Lényegtelen, mert úgy hiszem, hogy le fogod megkapni neked szóval. Nézzék, hogy gyűjjön. Akkor gyertek így. Akkor nem csinálom, hogy... Mert most még tudnak. Hát, ez nem jó. Miért, mi van? Az a baj, hogy a fehér, az több gyenge, hogy én nem tudom. Ez az erőd engem itt idegesít, nagyon. Erőd? Hol? Ja, ott. Akkor menjünk neki. Én itt alul megölöm őket, meg öld a izé. De akkor csak azt öld, jó? Azt csinálom. Hogy itt alul azért én is megölöm. Csak én először. Itt van még egy erőd!
Ülés! Sülni ezt az előtt. Harítunk. Hoppá, hogy visszamegyünk az épületet. Város határ. 6 rakétát rájuk, 6000 rakétát rájuk jövünk, és egyszerűen ugyanúgy mennek tovább. Belejönnek az arcodba, ez is hiszen mi ez? Na jaj, hátul van, kicsit megcsinálom a seregem. Ó, mert nekem nem kéne. Neked nem, mert neked alapból gyártódjon, tehát gyártódik. Na. Nem értelek. Úristen! Visszavon. De érted, ez csak az egyik? Még ott a másik is. Hát igen. Ja, már tudom. Ugye, hogy veszik az életét, és Aha! nincsen fém. Ezt kell majd csinálni. Érdekel, most megtámadnak. Szerintem lesz. Ez mi volt? Tudom. Mi történt? Én ma addig vagyok. Már csak úgy vagyok ennél a városban. Én a teherautómat vissza is viszem. De ez mi? Hogy van ekkora erejük? Nincsen fémem. Kell venni. Úgy. Tessék. Rengeteg fém. Most a kereskedők. Áron, mit csinálsz? Hát persze, hogy izé. 3 várost is ide építesz mellém. Rögtön egymás mellett. Ez most mire volt jó? Miért? Hát nem tudom, hát én is ezt kérdezem, hogy ez most mire volt jó. Hát, nehezebb legyen megtámadni minket. Jó. Fogjuk rá, elfogadható. Támadnak. Ja, csak ilyen lezuhant repülők. Hát az ellen sajnos nem sokat tudok tenni. Tudod mit? Kétszeresítem a izéket. A köcsög! Megtámadott. Hátba támad. Ez köcsög. Buzi. És buzi. Én is csinálok egy erődöt, na? Ahhoz mit szólsz? Köcsög. Jó. Aj, nem építhetek ide. Na ide. Csorog a telefon.
ide is egy erődöt építek, köcsök. De érted, ez a köcsög most valamiért ügyül esett. Ez jó. Mit keres ott az egy ember, és nem tudom kijelölni. Ja, hogy azért, mert... Ja, de hülye vagyok, nem. 220 csak, és 500 a maximum. Jó. Kevés a izé, a fém. Hát ilyen. Nem olyan jó az a pálya mégsem. Úgyhogy megépítem az erődöt. Jó. Jó? Jó. Sztak. Populáció nevelést akarok keresni. De nincsen. Már elindult az egyik tankom. Azt kell csinálni, Áron, hogy figyelj, mutatok most neked egy cuccost, jó? Na. Ez a három város ugyanúgy fog kinézni. Figyeld. Azt kell csinálni, hogy így ezt meg kell támadni, ezt szétromboljuk, és így bekerítjük ezt. Én támadok alulról, te felülről. Aztán megöljük ezt, és így már két városát el is foglaltuk. A fehérnek meg csak ezt, ha gondolod, megtámadtak. Hát ezeket most ledelázom szerintem. Hogyha ezeket is oda küldöm. Harcba. Attention! 5 minutes left to the mission. 5 minutes left to the mission. Ami egy hülyeség. Hallasz engem? Igen. Akkor jó. Ja. De hülye. 100 vagyon kaptam már. Ott van 3 ágyum, azzal lövök. Ugyanígy. Én is ezt nézem. Meg letámadom a városát. Miért? Miért ment mindenki arra? Gyertek vissza. Ne. Csapatom. Hülyék vagyok. Annyira hülyék, hogy elfut egy ember és utána szól. Borzasztó. Megléptem a populációs határt. Na, akkor gyere már segíteni. Jó, csak még gyűjtöm a Hadsereget. tejbevalót. Micsoda? Mondom, gyűjtöttem egy hadsereget, kisebbet. Ezt majd oda küldöm hozzád. De most csináld azt, hogy te ezt megtámadod, ezt a várost, ezt a Kandahát, és akkor innen el fogjuk menni tőle. Jó? Jó, odaállítom a hadsereget. Mert most így engem támad, érted? Most egy pici úton lesz. Hát, és akkor majd szépen még én csinálom itt a hadierőmet, érted? Aztán oda sózok hátulról nekik. Annyi csak fém. Mi nincs fém? Jaj. Ó, várj, ez a fehéreké? Nem Nem. tudom. Akkor mit keresnek itt fehér tankok? Nem tudom. Megvan! Hohót fogok csinálni minden váron. Ahol van
ide is jön. Na hátba támadtam Kandahar nevű város. Mindenki ezte. És itt van egy. Nagyon jó, mert téged nem támadnak. Ugyanúgy engem. Na már megy felé. Aha, már is indult, figyeld a. Hogy megy oda? Figyeld, látod? Akkor hogy tudsz megy? jönni? Nem, Igen? mert teljesen fölösleges, meg közben itt a izén meglövi, hogy mire odaérnek már meghalnak. Nézd meg ezt a büdös erődítményt, nem lehet bevenni. Ezt mondom én is először. Azért építettem most ott minden városomba egyet. Én is. Az új városokban van 3. Ahhoz a 3 új városban van mindegyikbe egy. Mert ugye egyet lehet csak. Ez a Tena is még megy. Mi van? Ó, csinálok. Magdata Amri. Na most. Hol? Hol? Ezek... Ápi, tudsz már jönni, mert ezek hátulról megtámadtak engem. Tudok. Csak várj egy picit. Én megölöm az egyik erőképményüket. Sőt. Oh, hülyék! Hallod, át akarnak ugye jönni rajtam, és én közben így le tudom lőni őket. Ez nagyon jó nekem. Aha, megvan, hogy mi az ellen izéje. Plomitaps. Nézd meg, is vissza izélik a városukat. Nem sokára. Ezekkel a kis szarokkal, de itt akkor a fél hadsereg arra menjen. Haj. Itt a fehérek is jönnek, a kékek is, engem bekerítettek. Mindjárt áron, mindjárt megyek, csak ezt a izét már itt megölöm, jó? Mert nem érek semmit, hogyha ez. Máskor csináljuk azt, hogy legyen egy külön olyan rész, amiben csak a modern kort elemezzük ki. Semmi más, csak a modern kor. Tehát modern korba kezdünk, és akkor is. Az az utolsó kor, ugye. Arra az tök jó lenne. Miért olyan jó az? Hát mert modern korban még sosem játszottunk, és... Információs kor? Ja, hát igen, információs. Azért mondom. Jó, bocsánat, na. Hát nem baj, csak furcsálottam egy kicsit. Oh, Áron! Csak... Én is épp el vagyok foglalva. Kettőkre annyira jól tud figyelni. Sikerült, itt nagyon sokat benyomultunk. Most egy picit hátrébb vagyok embereinek. Egyszerűen a populációs határt meg nem tudom növelni. Ezt nem is lehet, csak ezért a csodákkal. Hát... Köcsög. Hol van ez? Hol van egy piac? Hol van a... Elad, vesz. Annyi vasat veszek, hogy beledöglök. Van valami... 220 000 aranyam. Ó, repülők, és nem tudok, ja, de olyat tudok építeni. Mi? A repülő. Ez mi? Micsoda? Cirkáló rakétát lőttél föl? Ja. De ki a nukleáris rakétát is kinyomom. Ide is csomagok. És benyomolok oda és elfogom ezt. Fehérekről alig tudunk valamit. Azok nem csinálnak már semmit, azok csak elmennek a saját. Na várjál, megyek én is segíteni a csapataikkal. Akkor gyere gyorsan! Hát egyébként te most több katonával bírsz ott, de neked olcsóbb a tankgyártás, vagy micsoda? Nem, őszinte legyek. Csak gyere!
Mert nekem ezek a Panzer 4-esek nem jönnek olyan gyorsan, mint a te tigriseid. Lehetséges. Sőt, támadjatok. Sokan vagytok. Kár, hogy nincsenek magyarok. Hát azok úgy... Ugyanúgy... Nem. A magyar nem egyenruha, az... barna volt. Milyen? Barna. Hasonló volt, mint a németeké, de barna. Meg sok... Szerintem szebb volt egy kicsit. Szerintem meg teljesen. De ez az elődik nagyon... idegesít. Tönkrement. Hol vannak a dolgok? Na hát én itt az egységeiket feltartóztattam itt. Hát megpróbálom őket mindenhol feltartóztatni. Ja, jó. És egy ekkora hadsereget ide is tudtam küldeni. Na, mindjárt elfoglaljuk ezt. Utána... Vagy a fehérek augussonját támadjuk, vagy ez... Vagy a bárhol. Nem tudom. Amerre most, amerről jönnek, ott benyomulunk a fővárosig. Hát... Oké. Mert nekem már tele van a tököm velük. Oké. Sure. Aha. Oké. Na. Előkészítem a nukleárisra. Az jó, mert ezek jönnek, mint az oroszok. Tényleg oroszok. Velük is akartam ma menni. Tényleg ma veszünk fel egy másik részt is. Vagy illetve... Hülye vagyok. Játszunk még egyet? De vehetünk fel egy másik részt is. Csak az a baj. Hogy itt neked majd el kell menned fölöbni, és akkor az nem lesz jó. Hát mi, ha most ezután elkezdjük... Hát én nem jövök rögtön, mert én is nekem is el kell menni fölöbni majd. Ja, gondolom. Megyünk vacsorázni is kell, szóval... Sem mindegy. Jaj, de utálom a Lego szirénát. Jaj! Hallod? Ezek meg hátba Akkor támadtak. én lövök egy... Hát csókolom. Csereggel. Ezek engem itt hátba támadtak. Oké, akkor én most szerintem... Elkezdem a rakétát kilőni, és még pedig a fővárosokba a karaóba ez a... Ja. Utás a fővárosig. Na most minden erőnket be kell vetni a főváros ellen. Az egész a tiéd lett, hát nem hiszem el. Az, Nem de hiszem hol? el. De ki? Hát, te foglaltad el. Nem hiszem el. Hát, igen. Oda támadta. Jó, nekem nem baj, érted, csak olyan furcsa, hogy én veszem le az összes életét, és akkor te kapod. Hát ilyen. Kicsit köcsökségnek tartom, de mindegy. Engem nem zavar, csak úgy mondom. Na, levettem a csapot. Istenem, 4 percet ki kell bírni. Ez simán. Vannak már az én seregeim is. Én is már küldöm, amit tudok. Bolgárt, ezt meg
Én Lego, vagy... Na milyen Lego? Tüzérségi ágyukkal tudok csak segíteni. Az bőven. Főleg, hogy általában csak izéket csinál. Húzza pörköltet csinál. Belőle! De szétszúzza! Gyerünk! Csak ez. Lost and forgotten. Lost. Ezek a mocskos bombázók, de idegesítőek. A reptereket kell majd szétlőnöm. Hát már nem sok van belőle. Én is. Itt a katonai dolgait próbálom kilövöldözni. Én is. Jár ki is. Fővárosánál. Sőt, ezt fogom. Jézusom. Bum. Brum. Azért, hogy elmondom az egyik városát. És segítem. Tankai szét. Áron, már nem kell sok. Még nem csinálok embereket. Itt Jó. van? Igen, azt csinálom, hozom a légvédelmi cuccokat ide. Jó. Ó, nekem itt van 4 tüzérségi ágyum. Ja, hát azok tankokat lőnek ki, hát akkor az jó. Áron. Szeg. Gyorsan. Áron, csinálj ember. 30 másodperc. De csak gyalogsággal tudja elfoglalni. Tudom. Már itt vagyok a embereimmel. Én is oda jövök mindjárt, légvédelmi ízékkel. Egy csomó ilyen mozgósítható bizbasszal. Már itt vagyok. 10, 9, 8, 7, 6, Befutok a városba. 5, 4, 3, 2, 1. Ennyi. Itt van egy város. És ilyenkor minden tankja felrobban, ugye? Minden elveszett. Ha jól tudom. Megyek hozzád védekezni. Mert már jönnek a fehérek. Gyere arra gyorsan. Jézusom, tényleg. Az Auguszont azt már befoglaljuk itt, azt bekerítjük, jó? Ez mi volt? Ja? Most gyertem oda. Gyerek. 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 Légvédelmi ágyúim nem voltak, vagy? De voltak, csak szépen becsinálsz. Vagy én nem tudom. Hát én tudok tankokat. Az jó, hogy én már ide a frontra tudok tankokat csinálni, meg ilyenek. Én a légvédelmet tudom csak itt megoldani. Hallod? Nem tudsz átadni egy izét? Mit? Egy
várost. Vagy valami. Azt hiszem város nem lehet átadni. Pedig adnék én szívesen. És olyat nem tudsz, hogy szétrombolod? Deletében. A várost? Ha, és akkor én oda tudok építeni egyet, és akkor sokkal könnyebben megérteni. Hát... De... Nem kell, ha nem akarod, én csak mondom. Úgy könnyen. Hát nem tudom, valahogy lehet, vagy nem biztos. Én is nem tudom. Jaj! Azt a mennyi, Na? Jó sok városom lett így. Örülsz neki? Hát ja. Egy ajándék. Hát ez meghalt. Bum. Bum. Megnézem mi van. Mi volt az? Rakétát, Te csak vagy? kilőttem egyet. Mi? Te voltál. Hova? Hát ide valahova. Megnézni, hát ha van itt valami. Valami értelmes dolog. És mikor fog becsapolni? Már becsapódott rég. Volt valami? Nem, semmi. Azért elegyél egy ilyen Armageddon! Nem, csak sima rakéta volt. Ja? Akkor jó. Hát ezt a várost meg érdekes lesz megtartani. Add át nekem. Melyiket? Ahol most csapatokat rakok, mozgósítok. Itt, ezt. Old Fortress? Igen, azt védem. Hallod, itt van az egyik bázisomnál, vagy nem, városomnál egy izéd. Egy katona hadsereged, azt itt van onnan. Evertsbergnél. Felül éjszakon. Mit jönnek? Bőven jó sok katona. Mindig ezt mondom, hogy ez bőven jó sok. Hova mennek ezek a hülye helikopterek? Nem tudom. De úgy utálom, hogy mindenki automatikusan oda megy. Hogy bú, most mi szétzúzunk téged. Elkezdtem a kisünket gyártani. Indítsunk meg erre támadásokat szerintem. Melyikre? A Vendonna vagy a... Hát csak erre így, itt. Ami itt van. Nem tudom mi van itt. Áron támadják a izédet. Figyeljél. Hát figyelnék, én csak nem tudok. Nem tudok ide mit építeni. De. Ja de. Ezért. De még nem, de már nem gyorsan. Az egyikkel megkezd el építeni, hogy nem dobbolódjon szét. Úristen! Gyorsan kell cselekedned! Ez az, nem az. A piramisokat is szét fogják rombolni. Én nem tudom, szerintem én nem tudom megéríteni a te izéidet, de megnézem. Pedig annyi repülő meg légvédelmi szívszar van itt. De, meg tudom, akkor jövök. Jó, köszi. Majd lerombolódjon meg. Na akkor melyiket akarod megtámadni vagy? Hát csak így erre. Ezt a... De mutasd. Versailles lesz. Versailles. Ja, Versailles.
Tényleg Versailles-t azt kiépítette meg. Francia. Lajos? És hol van? Látom térképen, hol lenne. Itt van-e? Ja. De izék vagyunk. Az oda megyek becsügeskedni. Egyetlen egy lángszóróssal. Hallod? És tudod, mit fog majd csinálni? Nagy, hatalmas nagy lángszórós sereget. És ez miért jó? Nem tudom, csak úgy vidd elő. Csak lángszóróst. Köcsög. 18, 20 lángszóróst csinál. Na ide küldöm hozzád a seregét. Auschwitz. Elnézést, egy picit vártam. Na. Úristen, mekkora sereg. Na, akkor megyek. Ez már könnyebb lesz. Franciák ezek? Hát ja. Na Hát az akkor enyém tényleg... Bocs. Hát az enyém a főváros. Tőlem. Tudom. Nagy lehetőségedet. Mire örülök neki, milyen nagy lehet. Hát tudod, hogy mit akarok majd? Hogy ezt akkor majd ezt az információs korot, csak az információs korba játszani. Úgy milyen. Furcsa. Nagyon finom. Szerintem jó. Nem tudom. Én nem szeretem az információs kort, mert volt egy repülő és lelkázott engem egy izében. Egy lehellettel. Hát jó, majd azt is ki kell tanulni, mert az is van. Az a baj. Szóval, hogyha majd mások ellen akarunk játszani. Hát akkor igen, ja. Úgyhogy azt is el kell most lassan kezdeni. Ja. Már jövök a lángszórósaiknál. Nem sokára. Így? Köszönöm, köszönöm. Egészség. Köszönöm. Na, ez a hely is az enyém lesz. Azt mondom, hogy move, támadják Versailles-t. Áron, támadják Versailles-t, hát gyere! Ne én nekem kell, te városodat megvédelem. Hát itt van meg. Ez mit csinál? Nem tudom, de... Mi? Zavarjelet küldtek. Ja, izére. Szerintem. Hoppá, megégettem az emberséget. Vagy na, ezeket az embereket. Oszta! Ez a lángszórós. Meg kéne keresni a fővárost. Mit csinálsz? Ez a lángszórós nagyon hülye. Wow. Úristen, de labda. Jaj, nem. Na? Fővárost én megtámadom. Támad. Megtámadom a fővárosukat. Az a baj, hogy ez nem a főváros. Nekem azt írja, hogy ez a fővárosuk. Kalaisz. Om. De miért nem Párizs a fővárosa?
Csillagocska van mellette? Ja nincs, tényleg, most nézem. Ja, igazad van. Érdekes, mert itt van könyvtár. De különben a botok azok szoktak, ugye? Menni kell tovább. Nyomhatnak innen. Na, megyek a nagy seregemmel, lángszórós seregemmel. 26 darab. Jó ég. Mit fogok én 26 darab lángszórósan kezdeni? Hol vannak? 27. Már jönnek. De Kalajszváros. Jönnek idefelé. Tényleg, hogy füstölnek. Jaja. Szerintem tök jó. Mondjuk a lángszórók keres. a kedvencem, szóval. Keressük még a fővárost. Amúgy te nem tudsz lángszóróskat csinálni, nem? Vagy tudsz? Tudok. Én de Hogy ne mert valaki mindenki. nem. Csak már egyszer játszottam és valaki nem. Valamelyik izé. Komolyan. Ez se a főváros. Jó. Ott van Párizs. Hol? Ott van Itt, jó, akkor azt kell bevenni. Várjál, csak megérkezünk a izé, aztán beveszünk. Tudod mit fog csinálni? Hát, ha én ezt beveszem, akkor mi az? Megeszem. Érdekes, hogy a lángszórósok gyengék a gyalogságon. Az érdekes. Azt figyeld! Lángszórósokat? Az izom. Mennyire jól. Azt jó. Na én neki megyek a bárba. Segítek benne. Ja? Akkor várjál. Elfoglalom. És figyeld meg kell. Ebben még bele kéne küldeni egy atomrakétát. Hát beszarnék, hogy én kapnám, mert hogy nincs esik katonám. Hát már nézd már meg mennyi lángszórósom van ott, azt figyeld. Lángszórás! Komolyan a legjobbak a lángszórósok, nekem annyira tetszett. Köszönöm szépen. Én lett. Megjobbak a lángszórósok. Szétégenek mindent, érted? Helyőrségek ellen jó, meg a beásolás. A beásolás. Ellene. Bum. Bum. Mi? Mi ez? Mi van? Mi történt? Főváros! Mi? Na, visszafoglaltad, jó. Én azt mondom, de ez megint a tiéd, nem hiszem, a tiéd. De most mi van? Hát ezt nem hiszem. Én annyit mondtam neked, hogy foglald el a fővárost. Azt csinálom, és mégis nem. Mégis a tiéd, látod? Erről beszélek, mindenet. Előző meccsben nem? Hát ott egyetlen elment, de az elején az ott is a tiéd volt, és ott is a tiéd. Azért tudtam elfoglalni, mert engedted.
1 perc 36 másodperc, az még sok idő. Hát akkor mennyi? Vonul vissza. Nem is jön már. Mi van? Érte a Cala is város. Ennyi. És tiéd, nem tudod deletével letörülni? Vagy... Nem. Anyám. És még látod is. Hát ezt nem hiszem. Majd ide vagyok már. Mi nem a fővárosát akarja visszaszerezni? 30 másodperc. Kicsit figyeljen. Na mindegy. 10, 9, 8, 7, Hát ja. 6, Sikerült végre még egy Négy. meccset megnyerni. 3, 2, Ezek az a baj. 1. You gotta be fucking kidding. Excuse me while I